Don't forget to stop at all the refreshment centers. Don't forget that it's a hot day today. It's going to be hotter than usual. Take care of yourself. Don't overdo it. Don't want to set your personal best today. Kedves utóink, következik a harmadik vagy a negyedik rajt, én már nem is tudom, elvesztettem a fonalat. Nagy szeretettel köszöntelek benneteket itt a rajtnál. Most, itt a vége felé, nagyon-nagyon tapsoljuk meg azokat, akiknek ez lesz az első. Tegye fel a kezét, nagy tapsot érdemel el.